Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Ez most egy ilyen egyrészes videó lesz. Hogyha két része lesz, akkor az azt fogja jelenteni, hogy valamiért az új javítóalkatrészek hibásak, nem működnek, ez az egyes pont. A kettes pont pedig az, hogy balfék vagyok és nem értek hozzá. No, egyébként ez utóbbival egy kicsit megküzdöttem, de nem azért, mintha nem tudnék olvasni és nem ismerném a jeleket a kapcsolási rajzon, és hogy alapvetően ne ismerném fel a dolgokat, de amiről itt most szó lesz, ugye említettem, ez egy soron kívüli dolog, magamnak javítottam, ez a napi figyelős, fülelős, mindenféle egyéb hallgatós rádióm. Mutatom nektek itt egy az egyben, kettő van belőle, ő itt az egyik. Aki egy picit járatos a katonai rádiók terén, az rögtön rá is vágja. Igen, tudom, ismerem, ez az R326-os rövid hullámú megfigyelő vevő, pontosabban inkább csak egy olyan kontrollvevő-szerűség, megfigyelésre ugyanis a keleti blokk országaiban nagyobb és komolyabb úgynevezett első osztályú vevőket használtak. Ezeket a kis rádiókat inkább csak a csapatok közötti forgalmazás, illetve a saját rádiórendszereik visszaellenőrzésére használták, azonban amikor a rendszerváltás környékén nagyobb számban leselejtezték a készülékeket, a rádióamatőr társadalom rájött, hogy kontrollvevőn túl ezek a készülékek még nagyon-nagyon sok mindenre jók, ugyanis a saját Kulikov antennájukkal használva, zárójelben megjegyzem, nem szabad tetőantennára tenni, mert befullad a vevője, tehát nem nagy jelekre találták ki, hanem szigorúan mobilban telepített ostorantennás vagy maximum pár méteres dróttal való használatra. Szóval ez a készülék, ez durván olyan 1 és 20 mega között működik, AM, SSB távíró módokat támogat, és azt mondom, hogy kezdő amatőröknek, sőt már gyakorlottabb amatőröknek is szinte egy kötelező darab lenne a rádiós kuckóban. Azért mondom igazából így feltételes módban a dolgokat, mert ezek a rádiók hadászati célra készültek. És mint tudjuk, a keleti blokk országaiban gyakorlatilag a tervezett elavulás, mint olyan, hát nem nagyon létezett, mert így is anyaghiány volt és áruhiány. Ráadásul a hadászati technikában, a hadiiparban ez nem volt megengedhető. Éppen ezért történt az, hogy ennek a készüléknek a belsejét nagyon minőségi anyagokból készítették, tehát alumíniumból, rozsdamentes acélból, részből, ezüstözött húzalokból, illetve tömör ezüst alkatrészekből is. Tehát az összes tekercs, csatlakozási pont és a főbb rádiófrekvenciás kontaktpontok azok minimum ezüstözve vannak, a mechanika pedig részből, bronzból készült, és nem törékeny műanyagból, hogyha belenézünk egy kicsit modernebb, akár nyugati készülékbe. Éppen ezért lehet az, hogy ezek a rádiók már a vietnámi háborúban is szolgáltak, és a legöregebb példányok simán megvannak már olyan 50-60 évesek is, és sok esetben 50-60 évig el is mennek javítás nélkül. Nem így történt az én rádiómmal, aki szegénykém egyik napról a másikra, hát gyakorlatilag megsüketült pedig azt jelenti, hogy körülbelül az 1 voltos RF jelnagyság sem volt elég annak, hogy szegénykéből valami értékelhető jelet facsarjak ki, nehéz szó, tudom. Úgyhogy azért is akadtak problémáim a rádióval, mert ahogy kedves Zoli barátom mondta, aki katonai rádiókat javít napi szinten, az nem igazán foglalkozik polgári rádiókkal, aki polgári rádiókkal foglalkozik, az pedig nem igazán foglalkozik katonai rádiókkal. Ennek egy baromi egyszerű oka van, méghozzá az, hogy a katonai rádiók tervezése teljesen másképpen működött, az áramkörök tehát első ránézésre zavarba ejtőek lehetnek annak, aki ugye nem foglalkozott vele. Zoli barátom is egy lelkes hobbista rádióamatőr, ő egy kicsit régebb óta bújja ezeknek a rádióknak a lelki világát, így hát hozzáfordultam némi tanácsért, mert a nemes egyszerűséggel készült polgári készülékek után nem minden körnek a működése volt számomra elsőre egyértelmű, de megköszönöm neki így a videón keresztül is a segítségnyújtást, mert az ő útmutatása alapján, mint hogy annak idején tartotta ezt
rengeteg kommunista vezető, ugye kint az iránymutatás a gyárban, amikor a termelésről véleményt formáltak. Hát annak nem sok értelme volt, ennek viszont igen, köszönöm Zoli, úgyhogy Zoli barátom segítségével sikerült meghatározni a hibát, méghozzá itt a második keverőcső, az L9-es, L mint lámpa, tehát a 9-es csőnél volt a probléma, és mondhatni, hogy a rádiót eléggé szét kellett hozzá szedni, tehát meg is mutogatom nektek így a rádiót, az előlap is le lett szerelve. Fontos dolog, hogy az R326-osnál és a hasonló korabeli szovjet rádióknál a mechanikát semmilyen szín alatt nem szabad szétszedni, ha csak nem feltétlen muszáj. Ez ugyanis annak köszönhető, hogy a vetített skála és a hangolt körök szorosan együttműködnek. Sőt, ez annak idején úgy történt, hogy legtöbb esetben ugye behangolták a rádiót, és a skálát utólag kézzel festették meg, ezért minden egyes vetített skálás készüléknél nincs két egyforma skála. Előfordulhat az, hogyha teljesen szétugrasztod a mechanikát, akkor vagy rászánsz egy pár napot, hetet, hogy összeragd, vagy már kezdheted is, és egy digitális frekvencia kijelzőt rakhatsz bele, ami ugye nem lesz korhű. Szóval a rádió az nagyon-nagyon masszívan össze van rakva, tehát mai szemmel erre azt mondanánk, hogy anyagpazarlóan, de nyilván ezek az elkövetkezendő harmadik világháborúra készültek, amikor is az imperialista nyugat megtámadja a szocialista tábort, a baráti országokat, a keleti blokkot, és arra készültek az elvtársak. A rádió, egyébként megjegyezném, hogy ez a támadás szerencsére sosem következett be, mint azt tudjuk. A rádió ilyen kis ceruza csövekkel van megoldva. Roppant előnye, hogy nem melegszik, mindössze 1,2 volt a fűtése, és nagyon minimális a teljesítmény felvétele, úgyhogy hordozható üzemmódban ezek roppant jól működtek. Zárójelben megjegyezném, hogy a magyar piacon, a polgári életben léteztek különféle kis ceruza csöves zsebrádiók a 60-as években. No, de igazából a hiba a 9-es számú keverőcsőnél volt, ugyanis a cső belsejében valószínűleg, méréseim legalábbis ezt igazolják, a fűtőszál az meg van nyúlva, vagy valami elmozdult benne, és a rádió bizonyos helyzetében szépen rövid zárban van, és a 9-es csőtől hátrafelé gyakorlatilag már nem jut el a jel. Méricskéléssel, kocogtatással, illetve a rádió bizonyos helyzetben való forgatásával látszik az asztalon, hogy ez az a bizonyos helyzet. A hiba időszakosan elhárításra került, nem is nagyon mozgatom, mert még nem érkezett meg a tartalékcső, de hogyha bekapcsolom itt a táppal, akkor lehet hallani, hogy most a készülék működik, abban a pozícióban van piszkálásmentesen, ahol a fűtőszál nem ér oda éppenséggel semmihez, nem ér oda a rácshoz, nem csinál rövidzárat, úgyhogy a készülék most működik, várom a csövet, ki fogom cserélni, és használom tovább a rádiót. Úgyhogy ennyi R326-osról. Zoli, még egyszer nagyon szépen köszönöm az elméleti iránymutatást, és remélem, hogy ehhez a készülékhez nem kell többet nyúlni a közeljövőben, mert a javítása hát nem éppen felhasználóbarát. No, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornára, nézzétek meg a többit is, és további szép napot mindenkinek. Halihó!